váltunk, lettünk napvilágnak az egész hazának. Utódottól fogja az utód tanulni, hogyan kell élni és hogyan lehet meghalni. Október 6-a Nemzeti Gyásznapunk. 1848. október 6-án az Aradi vár udvarán 13 magyar tábornokot végeztek ki. Batthyány Lajos grófot pedig főbe lőtték Pesten. Rájuk emlékszünk ma egy-egy szál gyertyával. Kedvű Finoriszti! Kívánjuk a sajtó szabadságát! Kis Ernő! Felelős minisztériumot Budán és Pesten. Lázár Vilmos! Évenkénti országgyűlést Pesten. Schweider József! Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Böltenberg Ernő! Nemzeti őrsre. Török Ignác! Közös teherviselést. Lachner György! Úrbéri viszonyok megszüntetése. Krízics Károly! Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nagy Sándor József! Nemzeti bank. Gróf Leiningen-Westenburg Károly! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra. Magyar katonáinkat ne vigyék külföldre. A külföldieket vigyék el. Aurich Lajos! A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Damjanics János! Unió Erdéllyel! Gróf Bécsei Károly! Egyenlőség, szabadság, testvériség! Magára hagyták, egymagára gyáva népek a magyart. Tekints ránk, tekintsél szabadság, ismerd meg mostan népedet. Ide más könnyet sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. A Habsburgok bosszút akartak állni, bosszút azokon, akik miatt 1848 tavaszán sorozatos megalázkodásra, meghátárásra kényszerültek. Bosszút, mert Európa előtt alaposan lejáratták magukat, hiszen ugyanmilyen birodalom az, ami egy képtelen segítség nélkül rendet csinálni az egyik országában. 1849. szeptember végén összeült a hadi törvényszék, ahol a 13 tábornok ügyét tárgyalták, és ahol a vádlottak felsősértés címén halálra ítélték. Ítélet, melyet a magas császári királyi hadsereg
főparancsnokság parancsára összeállított, megesketett teljes hadi törvényszék a vádlott urak, a magyar lázadó hadsereg vezérei ügyében egyhangúan hozott. A vádlott urak a velük szemben folytatott hadbírósági vizsgálat során a megállapított tényállást elismerték, ezért minden ingó és ingatlan vagyonuk elvesztése mellett golyó, illetve kötél általi halállal büntetendő. Megértették a vádlottak az ítéletet? Megértettük! Az ítéletet kimondták, de teltek múltak a napok, és a végrehajtásról szó sem esett. A családtagok bíztak benne, hogy Ferenc József kegyelmet ad, de nem így történt. Október 6-án a Pesti új épület falánál főbelőtték Batthyány Lajos, az első felelős magyar kormány miniszterelnökét. Az Aradi várban különleges intézkedésekkel készítették elő a kivégzést. 1300 katonát láttak el éles töltéssel, éjjel kettőző törzscsapatok jártak fel s alá. Gyalogmenetben kísérték a tábornokokat a kivégzés helyére. 4 tábornokot főbelövésre ítéltek, 9-et akasztófátali halálra. A tábornokok kivégzése bevezetőjét is jelentette egy megtorló hullámnak, melynek során további mintegy 30 volt honvédtisztet kivégeztek, és vagy 600-et ítéltek halálra, majd kegyelemben sok évig fogságra. A rájuk rótt halálos ítéletet elkerülték is, derékba tört éles sorsuk. A várfogságban töltött nehéz évek alapján épp úgy október 6-a áldozatai, mint a kivégzett társaik. A 13 vértanú közül a legidősebb Ulrich Lajos volt, 56 évesen, a legfiatalabb, a német Leningen Westerburg tábornok, alig 30 évesen. Volt köztük magyar, szerb, osztrák és német származású is, de bármely név fiai is voltak, a magyar ügyet adták életüket. Mézics Károly 41 éves, 2 gyermek apja. Tábornokként vett részt a tavaszi hadjáratban és küzdött Buda bevételénél is. Az ítélete akasztás. Ulrich Lajos szerényen élt és szerényen halt meg. Nem volt felesége és mennyasszonya. Függni fogunk, uraim, mindnyájan fülni fogunk. Én ismerem Ausztriát, mondta társainak, és igaza lett. Damjanics János szeretett enni kártyázni, de veszíteni nem tudott. Szerb volt az nyelve, vallása, de azt mondta, aki Magyarországon született, az a magyar haza gyermeke. 1849 tavaszán baleset érte, ezért kivégzési napján, hogy ne kelljen sántikálni a Vitófáig, szemetes kocsin vitték a Veszprémre. Egy fiatal ötlet hagyott maga után. Dezsőfi Arisztid a kegyeletteljes golyó általi halált kapta. Ennyit tudott ismerőse Hajnaunál kieszközölni. A sors kegyetlen volt hozzá. Első feleségét és gyermekeit elvesztette, második feleségét a szabadságharc végén 1849. júliusában vette el. Fiatal özvegyet hagyott maga után. István özvegy volt, családi vagyonához támogatta a honvédő harcot, gyermekei unokáit gyászolták. Láner György a szabadságharcban a hadsereg lőszer és fegyverellátás volt a feladata. Felesége olasz volt, egy 5 éves kislányt hagyott árván. A kivégzési előtti éjszakán kedves hangszerén fuvolán Lamer Mori Lucia hattyú dalát játszotta. Lázár János kormányfeji vására csatlakozott a nemzetőrséghez, és 1844-ben már kilépett a hadseregből. Sokáig bízott az amnesztiában, golyó végzett vele. Utolsó levelében írta, aki becsületesen és tisztán élt egész életét, nyugodtan bír meghalni. Leningen Westerburg Károly német főnemes volt, magyarul alig tudott, a felesége viszont magyar volt. 2 gyermekkel maradt özvegyen. Halálomban épp az a legfőbb diadal, hogy már vér szerint is magyar vagyok, magyar. Így levik voltamban, a bús nemzettel egy. Nagy Sándor József a szabadságharc idején már nyugdíjas katona volt, de lelkesedésből csatlakozott a magyar ügyhöz. Éjjel a haza kiáltással búcsúzott a kivégzésen, mennyasszonyi gyászoltak. Költenberg Ernő osztrák tiszt volt, a magyar katonáival tartott. Szép kis deputáció megy az Úristenhez, hogy a magyarok ügyét képviselje. Mondta kivégzésre menet.
Felde József Olyó által halált kapott. Fia szintén Aradban raboskodott, érte a gódot végig. Török Ignác Gödöllőn született, hadimérnök volt, ő erősítette meg a komármi várat, jutalma halál lett. Vései Károlyt utolsónak végezték ki. Mindenki tudta, hogy Szolnoknál nagyon összeveszett Damjanicsal. Halál előtt kezelcsókot a halott szertábornoknak. Hazámnak rendületlenül légy híve, ó magyar, bölcsöd, az majd sírod is, mely ápol, s eltakar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely, álljon vagy verjen a sors keze, itt élned halnod kell. Oly kis ország a hazám, ha szívemre szorítanám, átütne rajta a szívverésem, mint szivárgó vérekötésem. S mert törbotló késő esendő, karjára veszi a jövendő. Az örök veszteség elő lesz, ki nem veszthet már, az a győztes. Annyi elbukott forradalma, örökségétől nő a hatalma, hisz szenvedett múltjával előre, megváltva a boldogabb jövője. Krisztus keresztje tövében érett apostollá az apostolok lelke, és pitófák tövében kell forradalmárrá érni a magyar lelkeknek. A mai világ a sátán világa, ahol a becsületért bitó, az árulásért hatalom jár. Csak egy igazi forradalom, a világ új forradalmi embersége söpörheti el ezt az átkozott, meghasonlott világot. Szolgáltam, mindig csak szolgáltam, és halálommal is szolgálni fogok. Forrón szeretett magyar népen és hazán, tudom, megértik ezt a szolgálatot. Isten adta a szívet, lelked nekem, amely népen és hazán szolgálatáért lángolt. De rettenetes volna most az elmúlásra gondolni, ha semmit sem tettem volna az életemben. Alázatosan borulok Istenem elé, hogy hőssé, igaz emberré, jó katonává tett. Legyőztük a halált, mert bármikor készek voltunk elviselni azt. Minket az ellenség bűnös bosszúja juttatott ide. Nem sokára Isten legmagasabb ítélőszéke elé állunk. Életem parádisú csupán, de tudom, hogy mindig csak ő szolgáltam. Milyen különös, hogy hajnalú bíró is keresztény, és én is az vagyok. Csak az ördög keverhették össze a kártyákat. A világ feleszmél majd, ha látja a hóérok munkáját. Krisztus keresztje és a pitófa oly rakon, és az isteni áldozat mellett oly törpe az én áldozatom. Tegnap hősökkel lettek, ma mártírok, így parancsolja ezt hazám szolgálata. Istenem, az újkor ifjúsága egész ember lesz. Árpádok dicső szentjei, virrasszatok a magyar ifjúság felett, hogy Krisztusé legyen a szívük és a hazáé.